Tehát, kedves hölgyeim és uraim, kedves rajongók, itt van Balázs, aki le fogja nekünk most így manuálisan vezérelni a Rakjunk random szarokat a mosogató gépbe 4. epizódját. Nagyon vicces lesz. Először is, hát ez a mai meglepetésünk, a kamera szemszögéből nem látszik, csak egy sárga valami, le van fedve, és betesszük. Nos. Én is mondanék egy viccet. Nyuszika átüvölt a medvének a folyó másik végére, hogy medve, gyere ide! Kurva jó, beszart! Hagyjál már Nyuszika, jó vagyok, én itt a mállásba eszegettem. Medve, mondd egy fölkálsz, hogy beszartam, de kurva jó! Hagyd, mert ezen átúszik a medve a másik partra. Na mondd egy Nyuszika miatt. Hallod medve? Tudod milyen geci jó mállás van a túlparton? Hát, köszönjük szépen, most tapsolnék, ha nem lenne a kezembe a kamera. Tapsold meg magad, Balázs. Na, amúgy most ma van Balázs szülnapja, úgyhogy boldog születésnapot kérünk Balázsnak. A virágokat az öltözőbe kérjük, meg a szülnapi blowjobokat is majd ott szeretné átvenni. A gép lejárna, úgy tűnik, de hát természetesen újra bekattan. Ez ilyenkor van a kacsa, amikor kattam még egyet. Igen, tehát így viccelődik egy kicsit. Hát most ez a videó egy kicsit hosszú lesz, mivel hát ugye nem a működés közben indítottuk el, hát meg akartuk mutatni, hogy a meglepetés tényleg a gépben van, ugye lehetett látni azt a sárga valamit, amit hát csak mi tudunk, hogy mi, és beletettünk a gépbe. És most igazából így Balázs így lóbálja a lábát, nagyon vicces, meg minden. És a gép még dolgozik, igen, kint megy az öltöz, mindenki dolgozik, mi meg persze szórakozunk itt egy kicsit, mert hát ugye miért is dolgoznánk, hát dolgozzon a hülye. Úristen, már 2 perc lesz, és a gép le is járt. Szerintem a túloldalt kell kilökni, mert majd átlökted már a túloldalra? Ne nézzük. Mennyire van közel, akkor csak told át, utána húzd ki. Jó, van, akkor lássuk, mi a mai meglepetésünk. Lássuk a medvét, egész rajta lett a tető. Hölgyeim és uraim, ez egy félcső kukorica, és nagyon egészséges. Etióp kisgyerekek szájából rángattuk ki az előbb, akik azután valószínűleg ilyen haltak. Itt van közben Linda is, vigyorogjál Linda, és mosolyogjál is integes. Tehát, hölgyeim és uraim, ezt osztály jó, kimostuk mi? Hami.